A Holdot is visszatelepítették, már most már sok ilyen ügyes jó hely. Ezt a kis panelgyékre fotóztam? Nem. A kecsege is. Lesz még más is. Gyertek, gyertek, másik is vagy jöjjenek ide. Itt. Anyút, fotózzam le. Megyen betolat. Wow. Szépek. Nézd, fekete, az a hosszú fekete. Erre húzták el a csalikat. Ez mind bizavaró. Hát csak én már rég kivesztek. Sajnos. Kecsegéket, mert úgy fogták, hogy fel volt lesúlyozva a kece álló, és ragasztották a kecsegéktől. Wow. Még csíkás cipő. A lábát, rákötöttél szandászéjön. Fabocskolok. És ez is hálónehezéknek használták a A jak nas nagietno. Söves pisztránygók, domolykó, mi van még? Elvileg itt kéne lennie mennyhalnak is, meg valamival, de indul is nem. Kisebb halak veszélybe lehetnek piszkálni, ha indulnak, azért látszik, hogy nem belőlük. Kisebbeket elbírni elmennek.
például láttál a ott a lovas penzióban is. Hát lehetséges, hogy a másik megmaradta. Képesek összeraszni. Ilyen idősen az ember már egy kicsit sérülésbe együtt az élettel. Megy a folyón, Gyere, Benedek! Nem tudom megmondani. Van benne kis vize is, mint várható. A Balatonban egy 36 kilós pontot. Tegnap előtt van most egy ilyen nagy világverseny, egy gólis verseny, és 36 kilós pontot fogtak. Meg a csikák ugye a friss vízre oda mennek, meg ugye az egy sötét. Fönn egy harcsó. Tacskó még lehet így jelzni a kutyát. Igen. Ez oldalon is. Ott van még egy víz a másik felé, egy nagyon nagy víz. Nagyon jó megvannak, legalábbis összevágott. Még egy bírja az aksi a telefonodnak? Akkumulátora bírja még, mert ez igen szép. Már igen szép. Akarod megnézni a trófea kiállítást, meg a vadászra, igen, a nagyra, akkor egyesületnek van ilyen bemutató, klímaváltozásról. Ilyen erdészeti bemutató. Jó napot! Az évgyűrőket mutatja be, hogy a növekedéstől mindkét évgyűrőt. Az évben sötétre meg világosabbat egy év. olyat, aki ott lakik. Most rengeteg, most van a szezon. Nagykevé felé és most pont a szezonban is. Vele biztos járni. Köszönöm! Nem láttam. Köszönjük! Nem egy olcsó.